Mert elkottuk magunkat. Hello, hello, hello. Szevasztok. Csikomera állítás, mert az elmaradt. Szuper, szevasztok, szevasztok. Egy hosszabb szünet előtt nyomunk még egy utolsó Football Manager streamet. Hello, mesterem. Here is the dupla monitor, így van. Úgyhogy le is teszteljük a FM-mel, csak így egy kattintással átváltok, és semmi altabb, nagyon csúcs, remélem működik is. Szóval ugye úgy hagytuk abba, hogy nem igazán jó a helyzet Észak-Írországban, ugye elszarakodtuk a taktika tanulást az előszezonban. Úgyhogy a bajnokságban három meccs után mindössze 2 pontunk van, meg egy csúnya, bár nem meglepő vereséget nyomtunk a Liga kupában. Úgyhogy nem jó kezdődött az egész dolog, és ha így is fog folytatódni, akkor ez problémás is lesz a boardnak, akik ugye most már több mindent várnak el tőlünk, de először közben transfer deadline day van, meg egy gyengébb kupa. Ugye, azt mondja, slow-ra raktuk ezt a csávót. Ja, akkor igen. Jó, tehát közben folyik azért, miközben nyomjuk majd a 2 nap múlva a Steels & Sons Cup-ot. Egyelőre nem nagy a költés az északír harmadosztályban. Ellenben Ausztriában már elköltöttek 11 millió eurót. Paul Pierce, de nem a kosárlabdázó, hanem a kikötő. Itt most a buli, még 10 óra van hátra. Ó, van egy Fradi igazolás itt. Ransford Selassie-t leigazolta a Fradi. Hát, egész jó kis gálai középpályás. És a Taungból 350 ezer eurót költött erre a Fradi. Itt van még a Ungar és a transferek is, nagyon pörögnek a Kisvárdasztó Nyíregyháza és a Fehérvártú Mezőkövest dolgok, tehát megnyugtató, hogy 2025-ben is ezek a falusi szarcsapatok fogják a Magyar Ligát uralni. Campbellünkért jönnek. Próbálják igazolni. Nincsen statisztikai adat az Albert Foundry-ról. Az lenne jó egyébként, jó ez az elrendezés, csak mondjuk, hogyha a chatet bal oldalra tudnám tenni, az tök jó lenne. Igen, az lesz a szünet oka, az utazás. Szóval jó, itt jobb oldalon a cselt, csak egy kicsit nagyobbat kell hajolnom érte, mint eddig. De hát nem baj. Áthelyezni nem igen tudom. Ez a pörgésük a deadline day-ben sose lesz vége. Kemben marad.
Nem, a jobb oldalon volt, de a chat az most már itt van. Messzeségben, ugye, hogyha ide tettem a laptopot, vagy a pedet, akkor ugye a chat a Twitch oldalon bal oldalt volt. És itt meg nem lehet áthelyezni. Az elrendező szerkesztőben a többi szín elrendezhető, kivéve a csetet. Na, de mindegy is, ne töltsünk ezzel időt, annyira azért nem nagy para, mert ugye viszintesen raktam a monitort, és nem függőlegesen, úgyhogy mint buzerálnak, hogyha nem igazolok valakit. Hát a többiek is. Ó, elvitték a Collins, de mikor? Hát ezt ma mikor elvitték? Sajnáltam is egy kicsit. Well, 1-0-7 az occunk, és sose jelent jót az FM-ben. Soha nem találkoztunk még ezzel a csapattal. Kezdjük újra betanulni a taktikát, úgyhogy... Úgyhogy... Itt a szeptember, és valamit most már pörgetni kéne, legfőképp egy győzelmet. Egy kicsit meleg van, de... Ja, már igazoltam egy csomót, mármint hogy ugye... Ugye... Jött a Bane-től kezdve... A két új középpályás, stb. Úgyhogy most nincs gond. Meglátjuk majd. Az a baj, hogy általában jobbakat ajánlnak az ügynökök. Mert ugye, ha most itt megpróbálnak keresni mondjuk mondjuk egy AMC-t. Mondjuk itt van mondjuk egy lónos, de ő is inkább csatár. Tehát egyáltalán nincs mondjuk erre a pozícióra. Ha most keresnék Expired-et, akkor 3 érdeklődik egyáltalán. Mondjuk ezt a Johnny-t ezt megnézem. Az még mindig a legnehezebb pozink az AMC. Ő is inkább MC, ahogy látod. Szóval nagyon nem egyszerű. Na. Már 144 ezer euró a mínusz. Ennek sem különösebben fognak örülni, ugye most már csak C pluszosak vagyunk. Campbell itt van. De ezt meg Bane-nel meg kell oldani, muszáj megoldani ezt a
Abel Foundry csapatát, ez muszáj. A Goldali közben az U18 játszott itt az a 0-0-ás barátságos döntetlent. Azt mondja, hogy Kelly, hát de Kelly kell nekem a kezdőben. Most az egyik MC-m az megharagudott, hogy nem erősítettem, de... Tehát alig játszott nálam, tehát hogy körülbelül most jött ide ez a csávó, lejátszott 3 meccset, azt már el akar húzni. Maradsz. Nem mintha egy transferlistre kérhetné magát, ugye? Na, és akkor nézzük, hogy állunk fitnessileg. Meg úgy sérülésileg. Curtis elég fáradt, és Harry Brown is, úgyhogy... McAuley, és... James Matthews fog... játszani. Curtis tesz be cserének. Nézzük a középpályát. Hát ugye itt több baj is van. Ugye Johnny sérült. Grant meg ugye kiállította magát. Úgyhogy... Grant helyett Martin Seary fog játszani. Első kezdése lesz a szezonban. Bal oldalon McKendry, aki a tavaly zseniális számok után egyelőre idén 0+0. Jobb oldalon Rice Brown. De igazából ő is elég fáradt. Úgyhogy a tartalékból kell hoznom egy jobb szélsőt. Itt van Robbie Gregg, ő viszont egy nagyon jó kis fiatal srác, úgyhogy meg is fogja érdemelni. Talán az első kezdése lesz a Distillery-ben, így van. Így van. Meg is kapja rögtön a lehetőséget. Sembe és Adar, de Harry nagyon fáradt, úgyhogy Adar is pályára lép idén először. McKendry az elnyűhetetlen. És a két MC sem rossz, úgyhogy igen, ez lesz, és Rice Brown lesz a egyik csere. Desmond pedig tökéletes lesz másik cserének. Így van. És a csatársorban pedig Campbell jön már, de a fitness az még messze nem megfelelő. Viszont kis padra már jó lehet. Nem, az volt a baja a Croninnak, hogy nem erősítettem meg a csapatot, hogy ígértem. És senkinek nem ígérek semmit. Na, nem tudunk róluk semmit, annyit tudunk, hogy 20 fok, 134 jegy eladva a Paisley Parkban. Adar tök jó, hogy AMC, de igazából nem tudja az AMC-t. Mindegy. McAuley pedig normál fullbacket fog játszani. Szuper. Na nézzük. Kellene valamit mutatni, mert...
Elég védekezők, illetve hát ezt a felállást én is próbálgattam. Tegyünk pontot a rossz forma végére. Nézzük. Nem mondhatni, hogy uralnánk a meccset. Sőt, azt mondták, hogy nem lesz eső, de természetesen itt is van eső. Hát túlpasszolgatunk. Ezt a megbred előre lövi, de szarul. Ezt kell nem dumálni, ott van Bane. Harmadik gólja. Ő egy kicsit fény az éjszakában eddig. McKendry elhúz a szélen. És majdnem gólpaszt ad. Mi nem támadjuk meg? Snoddy előre, Bane átveszi, kapusba lövi. Igen, ritka, hogy mi rúgunk ilyen gólt most. Robin meg 26 perc az első profi meccsén, már be is sárgul. Látod? A non-league csapat. Egy belsős kapáslövés. A felsőbe. McKendry beíve. Jön Patton, lerántják 11-es. Nem tudom ki lövi. Cronin az elégedetlen lövi. Úgyhogy már gólja is van. Végül egy first ever itt is, hogy ez olyan dolgok történnek, amik nem szoktak. Siri viszont kiállítatja magát. Úgyhogy Cronin most egyedül fog maradni. Mert hát egy piros lap az... Ez rögtön kell. Igen. Az első félidő hosszabbításába természetesen. Patton elég fáradt, úgyhogy itt le is hozom. És kezdjük. Oké, cserélek még egyet szerintem, ha tudok. Bane eléggé elfáradott elől. Úgyhogy itt van a visszatérő Campbellünk.
Kapura-lövési arányunk az meggyőző, de ember hátrányban továbbra is csak egy góllal vezetünk. Kihasználom az ucsót. Kendry Head Desmond mester. Jó, besárgultunk, bepirosultunk ezen a meccsen, mit ne mondjak. A Cowley viszi, hagyják. A Cronin. Robbie Gregg. Szép beadása volt az ifjúnak. Jó, szerencsére így is megvan a szezon első gólya, még az Adair behúz egy sárgát. Azért öröktünk rendesen, az látszik. Siri hibázott, hát már piros is hibázott, ugye? Meg McCaulonnak is öt hibája volt, úgyhogy... voltak gondok. De megvan az első szezonbeli győzelem, úgyhogy most már meg is látjuk, hogy kit kapunk. Mindjárt meglátjuk nem sokára, hogy kit kapunk a harmadik, meg a negyedik körben. De nem megnyugtató a csapat állapota. Talán az MC-k kicsit jobban fölpörögnek, hogy összeszoknak a többiekkel, akkor jobb lesz. Ez a taktika szerintem most egyelőre marad. Ha szeretném ezt használni, akkor is, amikor már majd nagy csapatnál nyomom. Ő már meg is volt a sorsolás. A schedule-ömben még úgy láttam, hogy ez. Na mindegy, azt mondja, hogy a Kremlin United-dal az egy szinte non-league csapattal fogunk játszani a harmadik körben. Szírit bannolják, oké. És most egy nagyon érdekes meccs fog következni, ebben az Antrim Shield-be szerintem én még nem játszottam csapattal. Itt ugye az egy osztálya följebb lévő Kerik ellen fogunk játszani. Ki tudja, milyen indítatású ez a kupa, egyszer majd erről írok egy cikket, vagy nem. De az a lényeg, hogy egy hét múlva kedden ezt fogjuk nyomni. Méghozzá a hazai pályán, hát... Hát tudod, mert itt, hogyha nyomom a schedule-t, akkor ott van... Ja, az már negyedik kör drója, akkor a harmadik már megvolt. Jó. Igen. Azt nem tudom, hogy az U18-nak van-e menedzsere, mert... Ha menedzsere, akkor oda nem keresek egyelőre embert.
Na, Davis. Hát Davis nagyon jó dundela játékos, akire semmi esélyem nincs, de azért... Őt én kerestem, szóval nem game nyomta ide. Na, a Kerik az minket másol. Inkább ez a sok meccs, mint azok az őrült várakozások a svéd negyed osztályban. A 21-ben vagy a következőben, amikor a következő verzió streambe kerül, azon gondolkodtam, hogy majd meglátjuk, milyen ligákat rakunk bele. Lehet, hogy egy tesztet előtte csinálok majd a ligákkal, lehet, hogy az ázsiaiakat kihagyjuk belőle, és az összes európai, meg észak-dél-amerikai cuccot rakjuk bele. Hogy azért ne izzadjon annyira a gép. Na, itt van Sheridan. Azt mondja, hogy 2,5 csillagos jobb szélső. Cochrane pedig egy másfél csillagos csatár, hát ezt megköszönjük, de rá egyelőre nincsen szükségünk. Kezdődik az Északír kupa is. A Malakiánusok megverik a Szélmalom Sztár csapatát. Na, nézzük, hogyha kiütjük a North, mit tudom én, kinek a csapatát, akkor nézzük, hogy kit kaphatunk majd a negyedik körben. Hát ez gyönge. Na nézzük. Itt van még rengeteg or. Igen, itt vagyunk, és vagy nemezisünket, a Tobermory United-et, vagy a Wellington-t kapjuk. A Tobermort az ide kiver. Az igen. Az szép munka. Gyertek, gyerekek, vegyetek Bandai Game-et. Nem azt, amely képen van, de a többit megvetitek. Szép munka. Azt mondja, hogy difficult lesz ez a meccs, hát gondoltam, mivel egy osztálya magasabban vannak. Így ezért 1-8 az ő ócuk. Már többször is összefutottunk velük az első körben ebbe a kupában. Mint a Distillery, és hát még gólt sem sikerült nekik rúgni, úgyhogy igen, a sorozatuk is egy kicsit jobb. Uh,
De hát nem adjuk fel. Visszatérnek sérültek. Pihenő játékosok. Hátha. Johnny még nem kész a játékra, de Campbell már igen. Harry Brown is kipihente magát. Nagyon örülünk, és Curtis is kipihente magát. Nézzük a középpályát, most ugye éppen Siri az eltiltott, úgyhogy Grant visszatérhet a helyére. McHenry. És igen, Rice Brown-nak vissza 6 hetest játszott első körbe Robbie Gregg. És az azt jelenti, hogy egyelőre hát meg is fog itt ragadni a kispadon legalábbis. Amíg Johnny vissza nem tér, addig egészen biztos. Igen, mindjárt megnézzük. Figyelj, mindennek neki kell menni. Mindennek neki kell menni. Azt mondja, jobb szél, bal szél. És visszaküldjük Henryt is, mert azért ő még mindig jobb. És akkor jöhet Campbell megint az elejére. Oké. Na nézzük, hát attól függetlenül 215 néző, 24 fok. Nézzük. Tudunk-e tenni valamit ellenük? Szerencsére kaptunk ki ellenük már, úgyhogy a revenge-el megpróbálhatjuk. Na, nem esik az eső talán. Aha, persze, emelgessétek izéről, emelgessétek a félpályáról. Egyelőre annyira ők sem dominálnak, hála a jó égnek. Sőt, ugyanannyi kapura lövésünk van. De már két sárga, már két sárga. Hátul adogatnak, megpróbáltuk letámadni őket, de inkább Patton oldja meg. És Brown tudja hozni. Tudja hozni, de elveszik tőle, természetesen elveszik tőle. Utána megy, csak föl ne rúg legalább. Holden nagyon szépen veszi át a labdát. És szép védekezés. Na. Hát egy... Nem nálunk volt a labda, de 0-0. Gyerünk. Hogy bírják a fiúkat? Még relatív bírják is.
megpróbálunk egy kis pozitivitást. Már a 65 perc, de még mindig 0-0. Úgyhogy most Bane jöhet a kispadról. Megtámadjuk őket. Én azt mondom, hogy megtámadjuk őket. Snoddy elfejeli Bane-nek, aki el is fut a 16-osig, egy óriási csel csinál, és bevágja. Micsoda csere. És mi jövünk, McKendry. Patton viszont fölé fejel. Az ifjú Bane. McKendryt lehozzuk. Valami sincs, hogy itt hosszabb, gondolom itt is hosszabbítás, meg ilyesmi van. De egyelőre próbáljuk ütni a vasat. Ó, igazán köszönöm, de... Hú, az egy szép csel volt. Ezt el tudják lőni. Les. Mázli volt. Biztos anyáznék, hogyha fordító történt volna. Na és akkor még egy kis ifjonti hív. Ez a Holden, ez szerintem az ő játékosom volt. Ez is lesz. Letámadnak, mint az állat. Próbálunk kegyetlenül védekezni, bár McCauley nem azt mutatta. De Bane megfordul. Előre adja Henrynek, és az ifjú Henry kiejti a carry-ket. Ráadásként pedig az ifjú Greg is fejjel egy lesgolt, de ez már senkit nem érdekel. Mert így már jobb. Ups, champion chip. Magnificent. Bizony, bizony, sokat futottunk. Taylor Bane góllal és asszisztal szállt be a kispadról. Úgyhogy ez kiváló. Nem, a Holden nem az én játékosom volt. Sammy Baird a gyanús. Nem, ő sem. Ahol az én Holdenem Alex volt, úgyhogy... Na!
Hát itt szerintem túl teljesítettük az elvárásokat, mert egy championship-es csapattal kevesebb. És ugye most végre talán bajnok jön szombaton. Igen, ez, hogy elértük a második körbe, mert a cikkek is arról szólnak, hogy ez egy diadal. Gyakorlatilag. Erőt megprézeljük, ez jó jöhet még. És igen, Belöklerre játszunk. Lista vezetőnél 4 nap múlva idegenben. Köszönöm, köszönöm, jól sültek el a cserék. Nem tudom, mikor lesz ebből sorsolás. Mert ugye most sűrűség van megint. Szombaton nyomjuk a bajnokit, aztán kedden Steel and Sons, aztán szombaton megint bajnoki. A quarter final az október 14-én lesz ebbe a kupába. De most meg is nézhetjük szerintem, hogy igen, hogy kivel. Már csak 8 csapat. Ó, mehetünk a Crusaders-hez. Na hát jön belőle egy kis lóvé. A Crusaders ugye jelenleg 7-ek az első osztályban, de hát itt már nehéz lett volna, mert csak az Arts Rangers, aki a mi bajnokságunkban benn van a 8-ba. Mindenki ott nyomja a kupa meccseket, ahogy belefér, ahol befér. De ezzel a pozitív élménnyel azért remélem a bajnokságban is tudunk keresni valamit. Worldcon, oké. Oké, a Belleclaire. Csak a friss meccseink jók. Azt mondja, hogy tegyem be a friki közé a Kronint, hát benne van már. Ja, hogy itt még vannak izék. Ja, hát én ezt észre sem vettem eddig. A Bakker. Ezt jó tudni. Már 6 szezon óta nyomjuk
Nyomjuk ezt, és ezt most vettem észre először. Johnny még mindig nem egészséges. Úgyhogy Robi, ez még mindig itt marad velünk, biztosan. Na nézzük. Mindenki 90 fölé tuszkolta magát. Úgyhogy legyen a középpályán is. A szélen is. És a AMC-be is, hát a hős, Henry. Henry a hős. Oké. Okay. Taktika kiigazítva. Vereséggel jönnek, ez nem tudom jót jelente vagy rosszat. Hogy vereséggel megyünk. Ők vannak otthon veresége, vagy mit tudom én. Felállás ugyanaz. Gyerünk gyerekek. Nézzük. Valami kell itt is, mert különben... Nem sok dicséretet fogunk kapni. Brown to Brown. Aki előre vágja, McKendry csap le rá. Micsoda sebesség. Szép volt. Most esik az eső, nem tudom, mi történik Észak-Írországban. Brown beadja, ott van McKenzie kapufa, nincs szerencséje ebbe a szezonba eddig. Campbell szöglete. Kifejelik. Beton nincs hátul, a két hülyét meg megkerülik. McBride lekapja a szögletet. Most ők támadnak, ők viszont faszában csinálják a pontrugást. 1-0 oda. Megverjük a Championship-es csapatot. Itt meg jó, piros lap már volt, most az ellenfélnek is jön egy tízi. Null kettő. Henry összeszedi a kipattanót, odaadja Brownnak. Ezt esküszönben láttam már. Ezt esküszöm, hogy beláttam. Kapuva volt. Vagy valami olyasmi. Megy a pingpong, Dan nagyon, nagyon nyomja, nagyon jó. Szép lövés.
Ez nem fasza. Nézzem, hogy fusztáltak vagytok, csak gólt kell lőni. Ugye ezt tud ezen segíteni. Mert ez, szerintem ezután a board, most már nagyon ideges lesz, hogyha... Hogyha valami csomóda folytán itt nem lesz pont, de szerintem akkor is idegesek lesznek már, hogy döntetlen lesz. És láthatóan nem tudunk mit kezdeni a lista vezetővel. Megkendi sajnos, sajnos. Szerencse nélkül nyomja ebbe a szezonba. Vannak lövések, de ez kevés, ez nagyon-nagyon kevés. Bén pedig nem menthet meg minden meccset. Harrytől elveszik. De ez mond lekapja, indíts de Paint, vagy Campbellt. Ott van Campbell. Bemozog. Hát... Én értem, hogy lassú. De hát elérte a labdát. Onnan egy... Hogy kellett volna, vagy valami. Curtis megszerzi. Desmond előre fejlő Bane-nek. Bane legalább egy erőset. Egy erőset vágott a labdába. Hát most mit mondjak erre gyerekek, ez... Nem örülök neki. Pedig alapvetően egy csomó pozitív volt a játékban, de így is esélyünk nem volt. Náluk meg a jobbnál jobb teljesítmények. Úgyhogy... Nem akarok vészmadárkodni, de szerintem lassan... Jönnek a last game-es hírek, ugye, hát itt top half az elvárás, és az... Ez volt ugye a harmadik forduló, vagy negyedik forduló, harmadik forduló. Szerintem a negyedik forduló, és kettő pontunk van.